Sziasztok! Itt Zolika. És a mai videómban azt akarom megmutatni, hogy egy gömb, biztos már ti is letöltöttétek. Én már elkezdtem ezzel játszani, csináltam kis vúzafarmot. Na, itt a cukornád, igen. Hát nem tudom, hogy nektek mi a sok és mi a kevés ebből. De ez a videó, ez 5 perces lesz. Mert most nincsen rá annyira sok időm videót forgatni. Ezért lesz csak 5 perces. Van arany. Értelmes. Nem. Na mindegy. De a többi az kb. 10-12 perces lesz. Na, én most bányászni akartam. Akkor még nem is felejtettem el, basszus. Még már. Van, ja? Az arany, az itt van. Mi van itt? Hűdár az az. Hoppá. Ja. Ja, jó van, ám az arannyal temetem vissza. Ó. Na. Itt egy kecske. Kecske, no, az osztálytársunk nagyon kecskemániás, ezt onnan mindig. Mit is akartam? Ja, tényleg elültetni facsemetét. Nem, ahogy nincs. És házat. Mi is van. Hát ez a fa az nem kéne ide. Ki is vágom. És ott kellett volna a fa, csak a levelek nem kellettek volna. Nem is tudom, hogy miért vettem elő a követ. Én inkább építek magamnak egy kis konyhát. Üdv a telefonlukus beszélgetés. Most nem ház lesz. Előre szólok, ez egy konyha. Na, facsemete. Ja, egyébként bocsánat, hogy nem beszélek, csak nagyon ezt én annyira utálom. Vigyázzál már! Amikor ide beesek, fú, de! Ez a halálom. Akkor ide beesek, azt... Jó van, egyed meg a követ. Na, hát... De most mit... Nem már! Bazd meg! Jó helyre kellett építenem, most tényleg. Fú, de. Na, azt reméltem, hogy lesz fakja, de inkább akkor csinálok.
Mindegy, ennyi lett volna a mai videó. Nem mondtam, hogy 5 perc lesz. Még ezt a sort befejezem. Főszerem a facsemetét. Na, sziasztok!